csinálni. Birkát őriz a kis bújtára mező, be-be-be-be-be-be. Vigóvára, párjára, bújtára, babájára. Halló! Nem megy el az a... Mondom neki, hogy gyere ide a mondom, gyere ide, aztán üljél ide. Betyár, gyere ide. Azért is vizes marad. Gyere ide, Betyár. Mondom, gyere majd ide, és megszakasszál a vizet. Így meg fogod fogni, hogy figyelj. És labba szoktam. Jó napot kívánok! Ő is segített. Eljöttünk. Hát ő most itten mindenféléket. Pista! Szia! Kellene, hogy fogjon. Nem? Egyet, akkor... Na, hát akkor további szép napot. Sziasztok! Szerv... Hát azért még se látszik. Igen, az Erzsikéjé. Itt az Erzsikéje. A fehérpol is Erzsikéje. Még megvan az az egy, hát ilyen lassan, azt hittem, hogy a másodiké állsz sorba. Ki az Urát nem szereti, sárga répát főzöm neki, jól megsózza a paprikáza, hogy a hideg jól kirázza. Jól megsózza a paprikáza, hogy a hideg jól kirázza.
Következik a puli. Végre van már feketék, hogy lakó. Jó van, jó. Jön a budi. Ne vegyünk egymásra, hogy valami cél legyen. Szeretnék szépen átvenni ő a szép létjén. Álljanak, inkább hazában megyünk. Nyugatokkal és nyugodatokkal. Jó? Én szerintem itt az elég. De ott jó. Majd mindjárt várj. Kezdetet ne így állít, jó? Nem az én stílusom, de rólad van fölítő szélszáz, pedig elvették a szerszámot. Ekkorán tudok aludni majd én. Kali. Kali. Mikor mondom neked, hogy van egy benne. Szép család. Kérdeztem meg a nőt. Biztos, hogy ugyanazokat az ügyet. Eredeti Pannonia. De még eredeti Pannonia. Hát akkor visszamegyünk. Ha gátor alatt várlak jó neked, ahol itt vagy ahol ötszint. Hát a Széchenyi téren szemben Józsi, akkor ahol ötszint, oda leülök vissza. Szia! Ezt csak úgy földbe kerítés, és ahogy nyújtság, amit lesz ilyen. Oké? Vegyünk egyet Ildikóval, jó? Mert nem jöjjük be a kamerára. Amilyet te szeretsz. Nagyon
csodálatosan énekeltek, beleadtak apaid, anyaim szerintem, és itt kár, hogy nem felült táncolni közkézemben. Szerintem jó lett volna mindenkinek. De ennek meg volt a megoldása. És szerintem pont nálad oldottam meg. Meg lehet. Civilben is büszke voltam magamra. Azt elhiszem. Figyelj, hát a logikai játékok azért vannak, tehát az egy adrenalin löket, amikor az ember megold egy kihívást, és ami nem könnyű, az jó érzés. Hát ez egész Talán téglát egyszerűen azonnal köré Anya! egy olyan múzeum, hogy egyszerre tenni. Többiek söröznek, beszélgetnek, cigarettáznak, jól érzik magukat. Szomorú dolog ez különben. Gyertek, mindenki. Ja, igen, tessék előrébb jönni. Jó. Ha csendben marad, elfogadható. No, tehát, jó. Tehát a következőt szeretném elmondani. Szeretném önöket meghívni egy betűverses lélekutatásra, Hunorral. Indultunk vadnyomában, ahogy szökkel lépte Hamvas, gondoskodás ott az égen, rőtagancsú csodaszarvas. Hunor és Magor két testvér volt, ugye? Űztek, üldöztek egy csodálatos állatot. Vajon melyik volt ez az állat? A csodaszarvas, ugye? Kérdésem a következő. Vajon a csodaszarvas milyen állat? Pörköltnek való, fejdísznek való, vagy pedig egy hatalmas kozmikus mitológiai állat, amely mindenséget jelenti? Hát természetesen az utolsó. Természetesen az utolsó. Tehát a csodaszarvas nem vadásszuk le. Ezért meg kell nézni, hogy mit csinálnak a csodaszarvassal. Hunor és Magor űzik a csodaszarvast, aki csalja, csalogatja őket egy új hazába. A klub tagjainkat, a kiállítóinkat és minden kedves vendégünket, látogatóinkat, aki a Hungária Klub kiállításain majd részt vesz. Itt Szegeden, a naplény városában, az első székely magyar világtalálkozó helyszínén. Ezt a mai klub kiállításunkat a nemrég, a közelmúltban elmúlt klubtársunk Sós József emlékére rendeztük, aki évtizeden keresztül minden rendezvényeinkkel jelen voltak. Sajnos ez megszakadt, és gondolom önöknek is, hogy már a kalácsos bulik itt ma nem jelennek meg. De ezzel a kiállítással is adózunk az emlékének. Ezt a mai kiállításunkat a Apró Juhász János úrnak, a Független Városi Egyesület elnökének
köszönhetjük, hogy itt biztosította a helyszínt nekünk ehhez a mai rendezvényhez, az első magyar székely világfotók helyszínén. Minden támogatást és lehetőséget biztosítottak ahhoz, hogy itt a mai rendezvényen sikeres legyen. Én szeretettel köszöntöm dr. Kovács Andrást, a MEOI nemzetközi különbíróját, aki a mai kiállításunkon a puli bírálatát bírálattal párhuzamosan tenyészemlére is biztosítunk lehetőséget a tenyészemlét témavakon elvégezni. Mindenképpen köszönettel tartozunk Kovács Ferencné vezetőségi tagunknak, aki itt helyben hónapokon át szervezte és intézte a helyi szinten a dolgokat, zökkenőmentesen és zavartalanul megrendezésre kerüljön. Szépen. Mindenképp beszélnem kell néhány gondolatban a mai kiállítás programjáról, a menetről. Ugyanis nagyon fontos, hogy a Katalóniában meghirdetett program szerint haladjunk és tartjuk az időt. A programra ne kelljen várni, ugyanis 14 óra 30-kor kaptunk lehetőséget a központi nagy rendezvényen, a nagy színpadon, hogy a győzteseinkkel fölvonuljunk, és a diákkal mozdulunk át a valamennyi győztesünk. Ami egy óriási lehetőség a fajta népszerűsítésére, ezért fontos, hogy időben be tudjuk fejezni itt a programot és átérjünk félhála. Én nem kívánom tovább húzni a szót. Kb. 43 centi magas, jó fejre. Az kiállítás. Nagyon szép fej. Nem, Sárkát fogazat. Nem azért, hogy jó sárka. Sötét sziglet. Jó füle. Jó. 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 Jó törzsés farok. Sajnos már nem. Saját kutyám. Jó végtagok és mozgás, köszönöm szépen. Ez világbajnok. Abét, fekete. Maradjon de a háta. Gratulálok, maradjunk az állomásban. Ugyan nem szoktam. Ugyan egy centi. Korban meg volt neki külön. Igen, alsó medvő. Kisfokú rendezetlen. Sötét, frigyánkés szemek.
Jó fület, ezt mondták középen vele. Jó fület. Jó törzsés farok. Lajos! Vojti! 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 She has a friend in Spain, and if it's necessary, then he can translate between you. Okay. Okay? Or you can email me, and with my little Hungarian I could translate. No, okay, okay. Where do you stay? Where do you live? In Budapest. Yeah. All right. We bought 2 years ago an apartment in Budapest. Okay. And every Christmas time, Okay. I am a teacher. All right. Yes, high school teacher. Okay. I have 2 months holiday in the summer. Okay. And every summer and in the Christmas, with my husband, we came here. Okay. And we love to stay here. Okay. Okay. Yeah, we go by train from here for From all the Spain? country to the Oh my God! And I like it. Imádom, mindig karácsonykor itt vannak meg a 2 napot szület. Nagyon szeretjük. Jeez. Igen. I drive a British car over here. Yeah? Yeah, I drive a British car over here. I only came here one time from Barcelona in car. And I say never more. Because my husband doesn't like drive. Okay. He say, It's how long? too long. How many kilometers? It's too What long. time? Megvan a, ő neki megvan a... Nagyon szép tej. Kákáfogazat. Kölyökre voltál beírva és... Kérlek szépen velük. Van egy kis ilyen negatív sajnos. Amiben többünk keresztül. Nem, 2-ben volt itt. Honnan meg a kukára. Tanult szerint. Hogy hívják a kutyusodát? Hogy? Nincs még 3 és fél éves. Nem. Akkor arra ilyen orvos jogaza. Doris eljött. Ja. Na, én elmegyek.
Attila! Attila! Adi! Jó döntés farok. Tudod, jöttünk mindenhol. Beérögtem egy. Kb. 37 cm magas. KK forrata. Sötét pigmentés szemek. Jó fülek. Lehet sétálni. És farok. Jó végtagok és mozgás. Köszönöm szépen. Sötét maszkos fakó. Nem kígyó gyerekek, hát ez is 3 éves kis nőszakból. Ó, Istenem! Dümerilból. Kis dümeril. Na jó, de döglöttek voltál. Dehogy ne hülyéskedj. Csak van a nyakad. Találj a nyakába. Meg a mikukát. Hát olyan, Miért érezze meg az egyet? Minden rendben. Nagy jelen. Csak én néztem, hanem még, hogy én is néztük többen. Benne van. Felolvasás. Zsolt, mi a sorrend? Még nincsen? Hihetetlen, de nem hittem volna, hogy van szebb kutyátok, mint ez a... És akkor van még egy, igaz? Van, az jó volt a kutya. Nem figyeltem az előbb meg. El voltam teljesen ájóva ennek a kutyátoknak a színét. Kicsit belemerültünk a maszkos. Jó, az jobb volt a kutya. Rövidebb. Most melyikre gondolsz? A saját. Amit a Joli vezet föl? Aha. Nagyon jó kutya. Fú, de kurva jó kutya az az első. Ne félj, visszavenném a szegény Linda beteg. Ez kié? Ez a legszebb kutya. Gratulálok a tenyésztőnek. A meleget nem szereti. Mi most a két csodálatos kutyák közül neki a kiállását és a fejtartását büszkébbnek tartom ebben a nagy melegben, úgyhogy ezért úgy döntöttem, hogy ő a győztes. Katikát, aki a mai napon a Sós Józsi emlékére külön díjat ajánlott föl a legszebb fehér fiatal kan szukának és a legszebb felnőtt kan és szukka részére, úgyhogy tisztelettel felkérem, hogy légy szíves, add át a díjakat. Nem, mert most jön.
Ez a fiatal dolog. Akkor a fiatal felét vannak. Köszönjük szépen ezt Katicának, és légy szíves akkor a fotózáshoz ide álljon, Uli. Oké. Köszönöm szépen! Jöttem, gratulálok! Mindenkinek gratulálok, köszönöm! És még a fehér pulika... Köszönöm szépen, mint az árnyékon, hogy meg lehet állni a végén. Ahogy elmondtam, hogy a színkülönbség az nem számít, de itt is az a helyzet, hogy a fekete kutya egy kicsit már érettebb szőrzetet mutat, és emiatt jobban mutatja már a fajta jelleget, amit persze mind a kettőnél még javulni fog, és nem lehet tudni, hogy jövőre milyen lesz, nyilván jövőre akkor is kiválóak lettek mind a ketten, de emiatt és a maszkos fekvés. Feketék közül, és látjuk a maszkos kapók közül. Aztán Luciga meg is van minden. Ilice? Kamacs? Ja. Volt a legszintebb. egy kis sétát kérek szépen, elvileg egy pillanatban van el. Guggolj le! Mire szépen egy igen, biztonságában. És a... elég lassan sétálni. Köszönöm szépen, hogy meg lehet állni az árnyékban. Ő mennyi idős? 28 éves. Egy kicsit jövőzálódik a második helyre. Előben is volt a kutya. Most itt megint nem kell megismételnem, hogy csodálatos kutyák között kell döntenem, tehát ezért sem könnyű a helyzet. És a...
Egy kicsit úgy mutogass magad. Most egy kis sétát éreképpen, elülök egy